Maga a hegy. Milyen oknák? Ez te? Oknák. Az getrekt. Na, ha másszunk! Ja igen, hogyha a legmamám is van a kis tesóm. Nincsenek mezei egerek? Tudod, hány kiló vagy? Megint ezt a... Ne belém kapaszkodjál már! Azt a... Zsír eddig. Egy vadászles, ha látja. Ott. Fókusz, köszi. Mi az? Kaktusz! Kaktusz. Ott egy rókalyuk! Kaktusz! Azt a... Ez nagyon magas! Hát én szerintem itt le fogok gurulni, én nem tudok felmászni a tetejére. Bocsánat, de ez nekem nem megy. Ez nagyon magas nekem. Én megyek le. Gyönyörűen! Nem akarok azért esni egy nagyot. Én tériszonyos vagyok. Szerintem fölmegyünk. A mama így menjen el, és akkor így megpróbálok talprálni. Nem? Nikocska! Ne ide állj mellém. Oszta! Felértünk! Mi az a Ózonlyukat! Ózonlyukat! Gyönyörű! Rókajuk, köszi! Na erre következő kicsettem, följöttök. Milyen clickbaitet kell erre benyomni? Oh my god! Benne akarsz lenni a videóba? Oké. Segíts anyának. Jurika, ne nézd le! Ezt az anyámat, majd arra megyünk ahol. Na, ide le lehet ülni. Ezt nézzük. Ezt a gyűjtjük. Ez nagyon magas. És résztek van, nem? Ez a nagyobb. Anyu, érzed? Igen. Ezt szagold meg, itt van. Ez a meg. Az. Ez kemény. Hát ott is van egy, vagy ez az egyetlen? Én ide följöttem egyszer a Zsiguli. Zsigulival főhajtottam ide. Az igen, kaszkad. Ott egy ember. Ne menj el. Hol? Ott egy ember. Ráfókuszálok. Oké, egy kicsit rossz a kamera. Jurika, ne menj, mert itt vannak a rókajukak, úgyhogy beleesse ebbe, azt meg nézhetsz. Itt a fő. Azok meg ki kell dobálnék. Zoomolok egyet, csak de hogy följelentsenek szerzői jogokért. Hát... Itt dolgoznak, ha itt érnek. Ne legyen el. Csak oda kell idősíteni a főt, amit te... Ott van egy település. Az hajós. Az hajós. Az hajós. Emlékszem, Itt mikor a itt fő. átmentünk.
Igen, fürdúton lehet elmenni hajózta. Fintegetnek. Tekerd meg, bazeg. Szerintem az eget vettem. Én egy kicsit elmegyek erre. Viktor, jössz? Oh, fuck yeah. Fuck, man. Fuck, man. Hello! Kecske porno. Na, köszönöm, hogy megnézted a videót, tetszett a videót, és írjátok fel. Hello, guys!